Rajta. Tiszteltem, hogy hívják? Hogy hívják? Hajt! Mehet. Oké. Két sem mutam meg a próba. Nem, nagyról kezdjétek. Kicsiről kezdem. Papírolló! Kicsi papírolló. Papírolló! A Ricsi, háromszor süket vagy? Papírolló! Papírolló! Te vagy. Papírolló! Papírolló! Mennyit van? Más kódalra is. Ja, más oldalra is. Papírolló! Hát de nem jó, ez nem ért. Nagyra. Nagy, 4 vagy 3-ra. Papírolló! Papírolló! Hányszor az? Papírolló! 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 Meg fogsz élni. Oda, nagyon. Nagyra várni. Nagyon. Papírolló! Nagyon vad! Nem, nagyon. Papírolló! Most egy nagyon papírolló! Megint te hallgatod. Mindjárt így. Ne ríjjál. Papírolló! Na, papírolló! Nagyobbat! Télen kell kint hideg van, le van fagyva az arcot. Lehet, hogy jobban direkt is mutat. A doktor fájt. Télen kint hideg van, le van fagyva az arcot. Elhúzta, elhúzta. Na, meg, papírolló! Papírolló! Ha mit csinálsz, Bambi? Papírolló! Megnyomgasz, nem? Papírolló!